Gyere csak, te ocsmány! Shazam! Sziasztok, ez itt a Shadow University. Mai videómban nem mással, mint Marvel kapitánnyal fogunk foglalkozni. Nem a Marvel-ös Marvel kapitánnyal, hanem a DC-s Marvel kapitánnyal, akit már Shazam néven ismerhettek. A videóban külön ki fogok erre térni, hogy ez tulajdonképpen miért is alakult így, de nem is húznám tovább az időt, csapjunk bele! A karakter legelőször a Viz Comics második számában jelent meg 1940. februárjában. Billy Batson szülei halála után hajléktalanná vált, mivel gonosz bácsikája kiforgatta őt apja örökségéből. A 12 éves Billy újságárusként dolgozott, mikor egy rejtélyes idegen elvezette őt a Shazam nevű varázsló titkos csarnokába. Shazam a megszületése óta figyelte őt, és arra választotta ki Billyt, hogy vegye át tőle az istenektől származó hatalmát, és harcoljon a gonosz ellen a világban. Billy a varázsló nevét kiejtve tehet egyszer Salamon bölcsességére, Herkules emberfeletti testi erejére, Atlas kitartására és állóképességére, Zeus hatalmára, Achilleus bátorságára és Mercurius gyorsaságára. A varázslóra ezután egy hatalmas kőszikla zuhant, de szellem formájában továbbra is ifjú utódja segítségére volt. Későbbiekben Billy a Viz Rádiótársaság egyik riportere lett. Marvel kapitány egyik legnagyobb és egyben legelső ellenfele a világuralomra törő Dr. Shivana volt. Az őrült tudós, akinek a külső megjelenését C.C. Beck egy patikusról mintázta, az aranykor során számos alkalommal próbálta legyőzni Marvel kapitányt, de mindannyiszor kudarcot is vallott. További ellenfelei között volt a hozzá hasonló mágikus erővel bíró Ibek, Mr. Atom a radioaktív robot és a barbár Kul király. A II. Világháború évei alatt Marvel kapitány megütközött a 3. Birodalom bajnokával, náci kapitánnyal is. That's a bingo! Legelvetemültebb ellenfele azonban Mr. Mind, az apró termetű földön kívüli hernyó volt. A DC Comics történeteiben Marvel kapitány számos ellenfele visszatért, bár a sorozat főszereplőihez és mellékszereplőihez hasonlóan az ő háttértörténetük is változáson ment át. Black Adam, aki az aranykor során csupán egyszer a Marvel Family első számában szerepelt, a bronzkortól kezdődően egyre nagyobb szerepet kapott és egyre veszélyesebb ellenfelévé vált. Marvel kapitány népszerűsége, aki a képregények oldalain mint a világ leghatalmasabb halandó jelent meg az 1940-es években, még Supermanét is megelőzte az Egyesült Államokban, és az első képregényhős volt, akinek történeteit megfilmesítették. A National Publication, a későbbi DC Comics, már nem sokkal a szereplő megjelenése után lépéseket tett Marvel kapitány sorozatainak megszüntetésére, mivel úgy vélték, hogy az egyértelműen saját szuperhősük Superman másolata. Mivel a szereplő beszüntetése alatti időszakban a Marvel Comics a Captain Marvel névre védjegyet szerzett, a DC Comics Shazam cím alatt jelentette meg a Marvel kapitány könyveket. Az évtizedek során sokan inkább ezzel a jelzővel illették a szereplőt, és a megújult U52 DC képregény sorozatokban Marvel kapitány már hivatalosan is Shazamra lett átnevezve. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, amit láttál, akkor csapj egy lájkot, feliratkozni pedig így tudtok. Következő videóba találkozunk.